mai világban gyakran hálátlan feladat szerepet vállalni egy társadalomban. Különösen nehéz ez néha akkor, itt Szlovéniában is, a Muravidéken, hogyha az ember a nemzetiségi politikával foglalkozik, hiszen gyakran különböző vádak érik, még akkor is, hogyha az alkotmányban és a törvényekben foglalt jogokért harcol. Sodelovala sva v občinskem svetu in takrat, ko sem bil župan, je bil tudi podžupan občine Lendava. Na nek način zelo cenim njegovo politično modrost in to, da kljub temu, da je po srcu velik Madžar, ima občutek tudi za druge narode, narodnosti, sožitje in na nek način tudi zelo močan socialni čut. Aki ismer engem, az tudja, hogy én szívemben nagyon magyar érzelmű ember vagyok, de tudják rólam azt is, hogy mindig tiszteltem és becsültem más nemzeteket, más nemzetiségeket, más vallásúakat, és tulajdonképpen a politikai karrierem mindig valahol arra épült, hogy kiállni a magyar értékek mellett, de ugyanakkor megbecsülni, együtt élni a többségi nemzettel. Horváth Ferenc a MÖNK tanácsának elnökeként és parlamenti képviselőként is mindennapjaiban észlelhető is az, hogy az itteni fiatalokért napi szinten hajlandó dolgozni akár 24 órát is, sőt még azon többet is, fáradhatatlan, önzetlenül, hiszen ő mindenképpen úgy gondolja, hogy a jövő az mindenképpen a fiatalokért, ezért a kétnyelvű oktatásért ő megtett mindent, és megtesz mai napig is mindent. Valahol ebben látom feladatomnak úgymond egyik fő vezérfonalát, és itt szeretnék úgymond nem csak politikusként, hanem emberként is megfelelni. Ennek szellemében próbálom nevelni gyermekeimet, és mindent megtenni annak érdekében, hogy ezen a vegyesen lakott Muravidéken úgy nemzetiségileg, mint vallásilag megőrizze valamennyi nemzetiség a saját anyanyelvét, saját kultúráját, ugyanakkor pedig megbecsülje a másikat, megbecsülje a többségi nemzetnek, a többi nemzetiségnek a nyelvét, kultúráját. Prav ta njegov socialni čut in njegovo angažiranje je veliko pripomoglo k razvoju šolstva, ne samo dvojezičnega šolstva, ampak šolstva nasploh. Njegov prispevek pa je tudi zaznan in viden na področju kulture. Azt gondolom, hogy ennek a megőrzésében jelentős szerepet játszik a kétnyelvű középiskola, illetve a teljes kétnyelvű oktatási rendszerünk, hiszen lehet, hogy ez a rendszer senkinek sem ideális, de mindenképpen megtanít bennünket arra, hogy megértsük, megtanuljuk egymás nyelvét, és talán így jobban meg tudjuk egymást becsülni, mint ahogy ez a múltban történt. Horváth Ferenc je predvsem velik patriot, predan svoji skupnosti, lokalni, predvsem madžarski narodni skupnosti. Zavzema se za razvoj dvojezičnega šolstva, za dvig kakovosti dvojezičnega šolstva in tudi za dvig statusa madžarskega jezika.